Kardversenybírók jöjjenek az ürigasztalhoz. Hármaspáston, női kard hármas korcsport, hármaspáston, Nemes Tóti Gerda, Kovács Mária, négyespáston, Nagy Eszter, Heidi Gréta, ötöspáston, Király Ágnes, női Vivien, ötöspáston, hatospáston, Lerner Korina, Ország Lea, az a hatospás, hetespáston, Szepesi Hanga, Görei Liza, az a hetespás, nyolcaspáston, Herceg Apolka, Magyar Csenger, ez a nyolcaspás, kilencesen, Mikó, Izabel, Marx, Veronika, kilencespás, tízespáston, Marcsa, Bettina, Baker, Mira, ez a tízespás. Férfitől 2-es korcsoport 14-es pásról hiányzik Borsós Péter, 14-es pás Borsós Péter.